Innéktek áldozunk, hozzátok száll imád! Áldás, áldás, áldás!
Nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, akit megjelent ezen a mai rendezvényünkön, ünnepségünkön. 907-ben az árpádi seregek rendkívüli tettet hoztak, vittek véghez. Erre emlékezünk ma. Megemlékező ünnepi műsorunkat, illetve visszagondolásunkat az ősökre egy tiszteletteljes felvonulással kezdtük az Andrássy úton. Majd folytattuk azzal, hogy letettük az emlékezés virágait, koszorúit, tiszteletet adva őseink számára. Kérjük, hogy most egy áldáskéréssel tiszteljék meg az ülők is azt, hogy fölállnak, és himnusz és áldáskéréssel indítjuk a megemlékezésünk további részét. Felkérem Simkocs Vitai Andrást, hogy segítsen ebben az áldáskérésben, felkérem Mónus Józsefet, farkast, távlövő íjászunkat, hogy segítsen ebben az áldáskérésben, és tudjunk egy csodálatos megemlékezéssel tovább ünnepelni. Áldás békesség, Istennek dicsőség, a magyarságnak örökség. Örökség, mert minket innen nem lehet kiirtani. És ezzel Sajó Sándor versével szeretnék válaszolni a Hit című versében. Hiszek a két egy legfőbb jóban, az Istenben és az igazságban, és belekulcsolom a hitbe honszerelmemnek szent hitét. Hiszek a magyar hősregékben, egy évezrednek erejében, hiszem népünknek szent csodáit, s titkon vezérlő csillagát, hiszem, hogy örökünk-e föld itt, hogy tündér volt e csodaszarvas, s Attila pásztor lelte kardja, valóban Isten kardja volt. Hiszem Árpádnak hős csatáit,
s hiszem, hogy halmon rónaságon, egy-egy sejtelmes fuvalomban az ősök lelke lengedez, hiszem, hogy szíve van e földnek, megérzi bunkat, örömünket, s a mi szívünkkel együttemben örökké magyarul dobog. Hiszem az Istent fönt az égben, tudom, hogy ő itt az igazság, és ő az út, és ő az élet, s a sírokon is nő virág. Tudom, bár fáink dúsvirágát termeszti fagy és szélzilálja, azért gyümölcs is lesz a fán még, s mosolygón terhes lesz az ág. Borongó ősszel messze szállván, sok fecske jön még vissza többé, de új fejszkekben, új tavasszal, azért vidám dal csicsereg. S a zivataros kerekégen bármi sötétlen ül a felhő, mögötte ott a tiszta kékség, és lesz még áldó napmeleg. Az Istenben s az igazságban hiszek, hiszek a legfőbb jóban, és belekulcsolom a hitbe a diadallal ránk sugárzó, boldogabb, büszkébb, szebb jövőt! Ez az áldás, ezek a gondolatok maradjanak meg a lelkünkben. Mert lehet, hogy most egy kicsit zűrös, zavaros a Föld nevű bolygó, de mi azért tudjuk, hogy kik s mit akarnak. És mi tudjuk, hogy mi mit akarunk. És annak megfelelünk majd, amit az Isten vár el tőlünk. És még mielőtt majd egy másik verset elmondanék, mély tisztelettel feladnám a szót Bónus Józsefnek. Jó napot kívánok mindenkinek! 907 Pozsony. Árpád her felderítői hírül vitték a harcosainak. A frankok 100-120 ezer emberre gyülekeznek. Zászlójukra ráírták, hogy a magyarok kiirtassanak. Erősen voltak Árpád fürkészei a felderítőink. Mikor hírül vitték vezérlő fejedelmünknek, Árpád ősisz kiírta a hun szokás szerint, egy véres szabját körbe küldött a törzsők között, és harcba szólította a harcosainkat. Rövid idő alatt 30-35 ezer harcos gyűlt össze, és elindultuk megvédeni ezt a földet. Mai Pozsony alatt, 907 júliusában bevártuk a frankokat. Három úton jöttek, a Duna déli partján, a folyón és az északi parton. És a mai Pozsony alatt a Barna hegy tövében megvártuk őket. Az első nap a fél sereget, akik a száraz földön jöttek, kellő nyílzáporral fogadták Árpádék. A mi harcosaink, a mi őseink, azt kiírták a hunok gyermekei. És képzeljétek el azt a pillanatképet, hiszen annak idején egy-egy harcosunk akár percenként 10 nyilvesszőt is ki tudott lőni. Gondoljátok el azt a képet, amikor 35 ezer harcos akár percenként 350 ezer nyilvesszőt lőtt ki azokra az emberekre, akik a földünkért jöttek, akik a gyermekénké jöttek, akik az asszonyainké jöttek. Igen, és megharcoltunk. És előbb a déli, majd az északi, és a hajódat is felgyújtottuk, és minden embert, aki ezért a földért jött, nyilzáporral fogadtuk, és megmutattuk neki az utat hazafelé. Gondoljátok el, én úgy tanultam annak idején, hogy Mátyás király idejében a magyar királyság volt a legerősebb. Gondoljátok el, 3-4 évente háborúk voltak. És most térjünk vissza 907-re. 907-ben úgy megvertük a frankokat, az össznyugat-európai haderőt, hogy 120 évig nem volt harcos
aki a földünkért jött. Ünnep van ma, ünnepeljünk ma, büszkén, tisztelettel, a szkíták földjén vagyunk, a hunok földjén vagyunk, Árpád vezér harcosai földjén vagyunk, magyarnak születtünk. Ünnep legyen ez a nap, holnap és holnap után is. Azt szoktam mondani, hozzatok egy zászlót és hozzatok egy gyermeket. A zászlónk a nemzetünk, a gyermekünk pedig a nemzetünk jövője, a zászlónk büszkesége. Élni büszkén, ahogy a sólyom száll az égen. Ez a mi világunk, ez a mi földünk. Lehet-e országhatárokat húzni erre a földre, de a mi földünket el nem verti senki. A történelmi magyar föld mindig magyar volt, és az is lesz. Ezért kell összefognunk. És holnap után is el kell mondanunk 907-et. El kell mondanunk a büszkeségünket, az élni akarásunkat. Meg kell mutatnunk a gyermekeink jövőjét. Annak idején 10 évvel ezelőtt hallottam én először a Pozsony csatáról. Kedves jó barátom, mindannyian ismeritek, nyers csak a szájából hallottam ezt a szót. És azóta bűvkörében élek. Hajdúnálásról érkeztem. Egy egyszerű ember vagyok. Elindultam egykoron, hogy megmérkőzzek bárkivel a világon a magyar zászló becsületért. És annak idején 10 éven készültem arra, hogy egyszer tálalóvé világversenyen 907 tiszteletére 907 méter fölül üljek íjjal. 10 év után eljött az a pillanat, amikor először magam módján életre-halálra megmérkőzhettem a zászlómért, és 897 métert lőttem az Amerikai Egyesült Államokban. Majd egy év múlva, büszkén odaálltam Árpád lelkével, a harcosaink büszkeségével, és 918 métert lőttem a magyar zászló becsületéért. A múlt tiszteletért, a zászlónk becsületéért. És most van egy zászlót. Ezt a zászlót több mint 200-szor emeltem fel a győztes jogán. Ott volt velem, amikor átlőttem a Vereszkei ágót. Ott volt velem, amikor átlőttem Kanadából Amerikába, amikor átlőttem a Niagara vízesést. Harcoltam a múlt tiszteletéért. Békében, barátságban, mert csak egy út járható, a béke és a barátság. De megmutattam a nagy történelmi népeknek az én büszkeségemet, és valahol elégtételt vettem egy-egy kilőtt nyilvesszőmmel, a múlt sérelmeiért. Kedves barátaim, Pozsonyra emlékszünk ma. Legyen ma tisztelet, legyen ma a büszkeség minden magyar szívébe. Szólítom a szkítákat, a hunokat, a magyarokat, az őseinket, ha látják a mai napot, ha látják a mi szívünket, ha mi élni akarásunkat, és látjuk az erőnket, akkor mutassuk meg nekik most, és legyenek ők most boldogak. Mindenki, aki a maga módján, akár egy boldog mosolyjal is tesz, a magyar zászlóért, annak büszkeség kell, hogy áradjon a szívéből. Úgyhogy holnap hozzatok egy zászlót, holnap hozzatok egy gyermeket, és mikor megszólalnak a doboseink, vagy megszólalnak az énekeseink, vagy megszólal bárki, bárhol, egy boldog mosolyjal a magyarságért. Ha megmutatjuk az erőnket, a büszkeségünket, az élni akarásunkat, megmutatjuk bárkinek a gyermekeink jövőjét, mert mi azt szeretnénk, hogy 1000 év múlva is ezzel a földön magyarként nevezzük ezt gyerekeinket, és úgy neveljük őket. Hát ezért legyen boldog ez a nap. Ezért legyen tisztelet a múltnak. Ezért legyen az őseink tisztelete a szívünkben. Köszönöm, hogy meghallgatotok. Semmi más nem szerettem volna elmondani, hogy mi egyek vagyunk, magyarok vagyunk, és ezzel a zászlóért, ezzel a földért nekünk tennünk kell. Ha béke van, de hogy holnap hogy lesz, azt nem tudjuk, csak akkor, ha mi erősek leszünk. Minden gyenge népet eltapostak, csak az erős nép marad meg. Hát legyünk már magyarok! Ezt a földet a hunyadiak, a zrínyiek, a rákócziak védték gardlappal, íjjal a kezükbe. Mi pedig szenvedünk a melegtől. Nem szenvedünk. Büszkék vagyunk. Élni akarunk, és a gyermekeinket úgy fogjuk nevelni. Ha kell, életre halálra is, békében, barátságban, a múlt tiszteletéért,
a magyar zászló becsületéért! Isten áld meg a magyart! Hujjúj! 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 Köszönöm szépen, hogy meghallgathatok! És elmondom nektek ma, hogy ahányan ma itt vagytok, holnaptól annyival több ökom lesz legyőzni bárkit a világon. Világversenyen. 28 világrekordot lőttem ennek a zászlónak, 6 világbajnoki címet, 4 eurázsi bajnoki címet. Kétszer voltam Isztambulban a hódító kupán 1000-1000 lövő közül. A hódító kupája bajnokaként. 6-szor voltam az Amerikai Egyesült Államok legjobb távlövőjásza, de semmi más nem vagyok. Egy közületek, egy egyszerű ember, aki büszke a múltjára, és ez a földél. Bármikor az életünket adjuk. A szkíták, a hunok, a magyarok földjén. Isten áld meg a nyagyat. Köszönöm, hogy meghallgatotok. A zászlók besötér. Bárki el a világon. Egy ország, akinek ima lenne a himnusza, csak nekünk. Isten áld meg a magyart. Isten áld meg a magyar, jó kedve bűséggel, nyújts feléje védőkat, ha küzd ellenséggel. Balsas, akit régen húzd rávig esztendő, megbűnhődte már e nép a múltat s jövendő. Őseinket felhozát Kárpát-Szentbércére, általad nyert szép hazát, benteg úznak vére. S merre zúgnak habjai Tiszának, Dunának, Árpád hős magzatjai felvirágozának. Értünk, Kunság mezein ért kalászt lengettél, Tokaj szőlőveszein nektár csepegtettél, zászlónk gyakran plántálád vadt örök sáncára, s nyögte Mátyás búshadát Bécsnek büszke vára. De bűneik miatt gyúlt harag kebledben, s elsújtált villámid a törgő fellegedben, most rabló mongol nyilát zúgattad felettünk, majd töröktől a bigát vállainkra vettünk. Hányszor zengett ajkain ozmán vad népének, vert hadunk csonthalmain győzedelmének, hányszor támadt tenfiad szép hazám kebledre, s lettél magzatod miatt? Magzatot Hamvedre, bújt az üldötött, s felé kard nyúl barlangjában. Szerte nézett, s nem lené honnyát a hazában, bércre ág és völgybe száll, bús kétség mellette, vérözöl lábainál, slánk tenger felette. Várállott, most kőhalom. Kedv s öröm röpkedtek, halál hörgés, síralom zajlik már helyettek. Rak szabadság nem virul a holtnak véréből, kínzó rabság könnye hull árvánk hőszeméből. Szánt meg Isten a magyart, kit vészek hányának, nyújts feléje védőkart tengerén kínjának. Bal sors, akit régen tép, hozz rá víg esztendőt, megbűnhődte már e nép a múltat s jövendőt. Most 2022-t írunk, és mi újra le fogjuk győzni Európát, akit azért mi szeretünk. Nota. Ha valaki ismeri, szeretem, és nehogy Isten ilyen picit szereti is, kérem, hogy szívvel, lélekkel, de főleg torokkal tartson bele. Nagyon kérlek, becsüld meg őt,
gyönyörű nőt. Dúsajába tép a szél, kék szemében ott a szenvedély. Foltos sokszín ruhája oly sokszor elszakadt, az álmokat. Megszültek ütlen gyermekét, nem sírt akkor sem, ha elvetélt. Akármi történt, mindig büszke nő maradt, így élt a sok-sok év alatt. Na és aki ismeri, ezért értsd meg, szeretem őt. Kire van szó? A tényleg Rómát. A büszke ő. Ó, nagyon kérlek, ne csüld meg őt. A tényleg Rómát. Ez majdnem jobb, mint az eredeti. Köszönöm. Magából ad, ha enni kérsz. Testével véd, amikor visszatérsz. Ölél a szerelem, minden örömet hívogat. Arcában látod az arcodat. Ott csizmáján a ma. Európát. Ugyanis Európa ma már itt van.